Köszöntök mindenkit! Ebben a videóban be fogom mutatni, hogyan lehet a Windows Vista telepítését elvégezni. Én most egy Business magyar verzióval fogom bemutatni a telepítést, azonban ez a telepítés művelete bármelyik Windows Vista verzió esetén ugyanúgy működik. Azután, hogy beraktuk a CD-t a számítógépünkbe és beállítottuk, hogy CD vagy DVD meghajtóra indítsa el, ezt, hogy hogyan tudjuk beállítani, a kézikönyvbe tudjuk elolvasni, az alaplap vagy a számítógép kézikönyvébe. A legelső lépésként, az úgymond nulladik lépésként ki kell választanunk, hogy milyen nyelven telepítünk. Ez egy magyar Vista telepítőlemez esetén csak a magyar lesz. Milyen dátum és pénznem formátum legyen, tehát a helyi beállítások, valamint ezután beállíthatjuk, hogy milyen billentyűzetünk van. A tovább lépéshez kattintsunk a tovább gombra, majd itt a telepítés gombra. Esetleg, ha úgy gondoljuk, elolvashatjuk a telepítés előtti tudnivalókat. Itt le van írva, hogy milyen követelménye van a telepítésnek, és egyéb fontos információk. Telepítés megkezdéséhez kattintsunk a telepítés gombra. Kicsit tölt a Windows. Majd rögtön a termékkulcsunkat kell beírni. Lehetőség van úgy is telepíteni a Windows, hogy nem írunk be termékkulcsot. Ekkor a tovább gombra kell csak nyomni, és itt mikor kérdezi, hogy megadjuk-e a termékkulcsot, a nemre kattintani. Amennyiben nem adunk meg termékkulcsot, a következő lépésben ki kell választanunk, hogy melyik Windows Vista verziót szeretnénk telepíteni. Amennyiben megadtunk egy termékkulcsot, akkor a termékkulcs alapján a Windows eldönti, hogy melyik verzió az, és nem fogja ezt megkérdezni tőlünk. Tehát amennyiben kulcsot nem adtunk meg, akkor válasszuk, hogy melyiket szeretnénk telepíteni, majd pedig pipáljuk be ezt az opciót, hogy azt a Windows-t választhatom, amit megvettem. Itt látszik, hogy vannak ezek az NS jelölésű kiadások, tehát például a Business, Business N, Home Basic, Home Basic N. Az N végződésű kiadások nem tartalmazzák a Windows Media Player-t. Ha esetleg ilyen verzió kell nekünk, akkor azt válasszuk. Tovább gombra kattintva tovább léphetünk. Most jön a licenszerződés. Ezt olvassuk át, és hogyha elfogadjuk, akkor pipáljuk be ezt az elfogadom a licenszerződés feltételeit, jelölőnézetet, majd a kattintsuk a tovább gombra. Amennyiben Windows alól indítjuk, tehát XP alól, aktív lesz a frissítési lehetőség, azonban egy új telepítés esetén csak ez az egyéni telepítés lesz engedélyezve. Itt látszik, kísírja, hogy a frissítés le van írva, mivel az Windowsból kell elindítani a telepítőt. Itt én most egy teljes telepítést hajtok végre. Következő lépés lesz a particionálás. Amennyiben itt nem látjuk a merevlemezünket, akkor itt az illesztő program szövegre kattintva, majd utána berakjuk azt az adathordozót, ami megtalálta a driver, floppy, CD lemez, DVD lemez, vagy akár pendrive is lehet. A tallózás gombra kattintva betallózzuk, ok, és akkor betölti azt az illesztő programot. Ha visszalépek, tehát a alap esetben, hogyha csak egy merevlemezünk van, és nincs még semmilyen rendszer rajta, vagy letöröltük, akkor úgyis látszik, hogy ez a lemez nulla van, és a szabad terület, tehát ez az üres helyre, csak rákattintunk, és a tovább gombbal tudunk telepíteni. Lehetőségünk van ilyen haladó beállításokra is, például, hogy akkor külön új partíciót létrehozhatunk, akkor megmondhatjuk a méretét, esetleg a meglévőt leformázhatjuk, vagy átméretezhetjük, törölhetjük. Itt úgyis látszik minden. Jó, tehát ha kiválasztottuk, ahova telepíteni szeretnénk, akkor tovább gombra kattintva a Windows végrehajtja ezeket a módosításokat, formázza a meghajtókat, és elkezdi a fájlokat felmásolni. Na most ez a számítógépünk sebességétől függően sokáig is eltarthat, tehát legyünk türelemmel. Így a fájlmásolások után majd újra fog indulni egyszer-kétszer a Windows, de ezen nem kell meglepődnünk, nem kell semmit csinálnunk, majd ugyanúgy folytatni fogja a telepítést. Tehát most látjuk, újra is indul. Ekkor már a merevlemezről indul el a Windows Vista. A második, harmadik újraindítás után egy varázsló indul el, ez már a telepítés legutolsó szakasza. Ebben a varázslóban fogjuk megadni
pár alapbeállítás. Legelőször is egy felhasználói nevet, valamint ha akarunk, egy jelszót állíthatunk be. Természetesen később lehetőség lesz majd több felhasználó felvitelére is. Itt kiválaszthatunk valami képet magunkról, ha akarunk, de ezt is utólag megejthetjük. Kattintsunk a tovább gombra a folytatáshoz. Majd most kell megadnunk a számítógépünk nevét, valamint itt választhatunk ezekből a háttérképekből, és ráthatjuk, rögtön be is állítódik. Ezt később, mint állíthatjuk a vezérlőpulton, majd be is állíthatjuk, hogy maradhat akár az a gyári alapértelmezés is. A következő lépésben a Windows védelmi szintjét állíthatjuk be. Az ajánlott beállítások esetén ugye a legbiztonságosabb üzemmódban lép a Windows, ilyenkor automatikusan letölti például a frissítéseket is, ha nincsen, vagy baj van a vírusírtóval, kijelzi, hasonló. A csak fontos frissítések telepítése esetén ugye értelemszerűen csak a fontos frissítéseket telepíti, a rákérdezés későbbnél meg később állíthatjuk be. Az ajánlott beállítást érdemes bekattintani, ez szolgálja a legnagyobb biztonságunkat. A következő lépésben az időzónánkat tudjuk beállítani, valamint a dátumot és az időt. Amennyiben a számítógépünk hálózatra csatlakozik, és a Windows felismerte gyárilag a hálózati kártyát, akkor ki kell jelölnünk, hogy ez a hálózat milyen hálózat. Tehát láthatjuk, hogy van nyilvános hely, munkahely és otthoni. Ez a három szint különböző biztonsági beállítást takar. Az otthoni a legmegengedőbb, míg a nyilvános hely a legszigorúbb. Tehát ha otthon vagyunk és otthoni hálózatra csatlakozunk, akkor válasszuk az otthoni beállítást. Ennyi is volt a varázsló, kattintsunk a Start gombra, mire hatására a most telepítővel létrehozott felhasználónkkal be is lép a Windows. Valamint még előtte lefuttatja a teljesítménytesztet, ami megadja majd a Windows számítógép értékelését. Jó, tehát be is léphetünk, ha megadjuk a jelszót. Amennyiben nem adtunk meg jelszót, akkor lép be magától. Itt alul láthatjuk, kiírja, hogy milyen verziójú Windows telepítettünk. Az első indításkor feljön majd egy ilyen üdvözlőablak, amit majd a második indításkor itt megjelenik egy pipa, hogy kikapcsolhatjuk. Tehát a legfontosabb telepítés után, hogy a Windows Update-ről letöltsük a különböző frissítéseket, hogy napra kész legyen a számítógépünk. Látjuk meg is jelent egy biztonsági riasztás, ez elsősorban most azért szól, mert nincsen vírusírtó telepítve, ezt is ajánlott telepíteni. Ha ide a programkeresése gombra kattintunk, akkor megnyitja a Microsoft weboldalától, kiválaszthatjuk azokat a vírusírtókat, amik Windows Vista kompatibilisek. Én személy szerint az AVG ingyenes verzióját ajánlom. Ha gondolhatjuk, bezárhatjuk az oldalsávot. Majd még itt a biztonsági központban kattintsunk a Windows Update linkre, behozza a vezérlőpult megfelelő beállító paneljét. És kattintsunk a frissítések keresésére. Majd felnéz a Windows az internetre, és megnézi, hogy található valami frissítés. Amennyiben alapból nem ismerné fel a állókártyánkat, tehát itt nem ez jelent meg, vagy ADSL hozzáférésünk van, akkor azt állítsuk be, valamint telepítsük a szükséges illesztő programokat, hogy addig nem tud fellépni az internetre, nem tudja a frissítéseket letölteni se. Láthatjuk, ki is írja, hogy hány elérhető frissítés van, mekkora méretben, valamint, hogy mennyi választható frissítés van. Azt ide kattintva az elérhető frissítések megnyitása szövegre tudjuk megnézni, hogy pontosan milyen frissítéseket telepíteni fog a Windows, és az ajánlott frissítéseket is itt tudjuk aktiválni. Bepipáljuk, és a telepítésre megyünk, elfogadjuk a licenszerződést, amennyiben van.
befejezés, majd bejön a Windows, a felhasználó fiókok felügyelete, ugye megerősítést kér. A folytatásra megyünk, és már telepíti is a frissítéseket a Windows. Köszönöm a figyelmet, végülis ennyi volt a Windows telepítés.